Kezdhetem? Hello. Én vagyok a boszorka az erdőből. Amit maguk ismernek, az a két hülye gyerek beszámolója a szüleinek. Akkor most elmesélem, mi volt valójában. Én ebben a kis házban, édes nyugalomban éltem, kiköltöztünk végre a büdös városból, hogy az álomházat felépítsem a férjemmel, kandírozott köcsögök, hapos ablakkeret, csokoládé eresz, imádtam. Lakberendezés, level, instant cukorbetegség, de hát szeretek sütni. Na, éppen megsült a grillcsirke, kivettem a sütőből, erre hallom odakintről valami szöszmetölés. Kinézek az ablakon, látom, két gyerek éppen a postaládámat rágja. Én persze kimegyek, viszonylag ingerültem. Gyerekek, miért rágjátok a postaládát? Erők, mert éhesek vagyunk. Hát is mondom, ez a megoldás. Megesszük más ingatlanját. Na, erre picit megszeppentek, de azért behívtam őket. Mondom, amúgy se tudom elképzelni, hogy sötétedés után két kisgyerek mi a faszomat keres az erdő közepén. Hol vannak a szüleik? Ez már alapból nagyon furcsa.